A forint árfolyamának bedöntése csak a Matolcsi vezette jegybanknak jó, írta közleményében Székely Sándor. A Magyar Szolidaritás Mozgalom elnöke hozzátette, eközben a devizahiteleseknek 10 000-rével dőltek be hiteleik. A forint-euró árfolyam évek óta stabilan ugyanabban a sávban mozog. Ezt a Matolcsi György vezette jegybank tartja kontrollban. A korábbi forintgyengítést is megmagyarázták annak ellenére, hogy ezzel a húzással az MNB jár a legjobban. Bár a jegybank 100 milliárdokat nyer a forint gyengítésen, a devizahitelesek inkább csak veszítenek rajta. Itthon 900 000-en kötöttek devizahiteles szerződést az elmúlt évtizedekben. A forintosítással sem jártak jobban, hiszen magasabb árfolyamon történt az elszámolás, mint amelyen felvették a károsultak a hitelt. Magyar Szolidaritási Mozgalom vezetője elnöke Székely Sándor a vendégem. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm, hogy itt lehetek. Valószínűleg, hogy ilyenkor, amikor egy ilyen típusú beszélgetést figyelnek a nézők, arra kíváncsiak leginkább, hogy nekem mától, holnaptól, bármikortól, mikor lesz jobb a pénzem ahhoz, hogy több kenyeret tudjak venni, több szolgáltatást tudjak megvásárolni. Ez most tulajdonképpen az elmúlt években úgy tűnik, hogy mindig jobb, nem? Tehát, hogy a hazai fogyasztás az nő, akkor a forinttal sem lehet olyan nagy baj. Hát nem tudom, hogy ezt ön hogy érzékeli. Én, hogyha bemegyek a bármelyik közértbe, vagy élelmiszeripari ellátóegységbe, akkor én azt tapasztalom, hogy ugyanazért a pénzért sajnos egyre kevesebbet kapok. Tehát, hogy és ezt hát máshogy is érzékeljük szerintem, azért aki Magyarországon él, magyar fizetésekből, az pontosan tudja, hogy sajnos a mi pénzünk az egyre kevesebbet ér. Pedig a fogyasztás a statisztikák alapján az folyamatosan emelkedik. Hát lehet, nem tudom, ki csinálja azokat a statisztikákat. Én megnézném ezt a dolgot, mert mi nem ezt tapasztaljuk sajnos. Na, önök mit tapasztalnak akkor a forint árfolyamával kapcsolatban? Mi a problémájuk? Hát a forint árfolyam ugye az elszállt valahol véglegesen, valahol 2010 után, amikor a Fidesz hatalomra jutott. Előtte is voltak benne ingadozások, de aztán az visszakorrigálta magát. Az elszállt alatt azt érti, hogy gyenge. Igen, tehát 262 forint alatt állt Bajnai Gordon a forint árfolyamot, forint-euró árfolyamot. Ugye hát most 300, tegnap vagy tegnap előtt néztem valamelyik pénzváltónak az árfolyam listáját, hát ott 310 forintot láttam. Hát ugye ez óriási különbség. És ugye így a hitelek, hát ugye például a lakáshitelek is ugye így a harmadával, vagy hát esetleg sokkal többel is nőttek, ami hát borzasztó terheket ró az egyszerű fizetésből élő emberekre is. A szolidaritási mozgalom valakit ezért a folyamatért felelőssé tesz, vagy felelősnek tartanak? Hát hogyne, hát... A szolidaritás mozgalom, szolidaritás. Igen. Tehát valójában azt gondoljuk, hogy ezért valójában a Fidesz a felelős, ez az árfolyam, ez kimutathatóan akkor szállt el, amikor a Fidesz hatalomra került, és Varga úr és több más fideszes politikusok olyan kijelentéseket tettek, amelynek a hatására egész egyszerűen elszállt a forint árfolyama, gyengült ugye az euróval szembe, és aztán egészen 290 forintig, aztán jött Matolcsi György és az ő intézkedései, és az egészen 310 forintra stabilizálta ezt a pozíciót, és már 2014 óta. Úgyhogy mi azt gondoljuk, hogy ez a Fidesz árfolyam politikának egészen pontosan Matolcsi Györgynek köszönhető, hogy így állunk most. Igen, jó lenne, ha megmagyaráznák a nézőinknek azt is, hogy tulajdonképpen ez egy hatalmi ágazathoz kapcsolódó feladatkör. Az, hogy mondjuk egy forint erős vagy gyenge, vagy erősíteni, vagy gyengíteni akarják, vagy folyamatosan rángatják, vagy pedig ez abszolút a törvényalkotóknak a feladata lenne. Hát ugye elméletileg egy nemzeti bank, az egy független intézmény az államtól, amelyik az államnak a pénzének a stabilitását hivatott őrizni, függetlenül attól, hogy milyen kormány van éppen hatalmon. De most Magyarországon ez nincsen. Természetesen a Magyar Nemzeti Bank az teljesen pártirányítás alatt van, és nyilvánvalóan semmi sem történt Orbán Viktor tudta nélkül. Vannak itt ezért fontos kérdések, ami jött az összefoglalónkban is elhangzott, hogy ezt folyamatosan felteszik gazdasági elemzők is, akármilyen is egy forint, vagy akármilyen erős, vagy mondjuk éppen gyengébb a forint, az kinek kedvez? Az exportőröknek, az importőröknek. Most pillanatilag mit tudunk elmondani, amióta mondjuk gyengének minősíthető a forint, és a forintnak az árfolyama, az kinek kedvez? Hát ugye ez nagyon, leginkább a kormánynak, azoknak, akik ugye a Magyar Nemzeti Bank ugye ebből él, és hát 100 milliárd forintokat vesz ki ebből a ügyletből, és vásárol mindenféle palotákat, míg más emberek elveszítik több tízezen a két személyes lakásaikat.
Tehát azt gondolom, hogy ez nekik jó. Azt szokták mondani, hogy az exportőröknek jó, tehát hogy ez nekünk akkor, hogyha magyar cégek exportra dolgoznak, akkor az nekik jó, csak hogy Magyarországon az exportot külföldi cégek csinálják. Viszont az import így nagyon megnehezül ezzel a magas euró vagy alacsony forint árfolyammal, és az importnak, amit viszont magyar cégek csinálnak, na az viszont megnehezedik. Tehát ez a magyar cégeknek rossz, a külföldi tulajdonban lévő magyar cégeknek, akik exportra dolgoznak, jó, és egyébként meg a Magyar Nemzeti Bank és Matolcsy György ebből 100 milliárdokat vesz ki, és hát ebből finanszírozzák a kastélyépítéseket, festményvásárlásokat, és hát egyéb. Ja, mi ennyire végigkövethető ön szerint mondjuk a többletbevételnek, hát vagy az a gyengébb a forint, ennek az hát azért az van útvonala? A nemzeti, igen, hát azért van a Magyar Nemzeti Banknak ennyi pénz, és vesz mindenféle ingatlanokat, ami egyébként mindenféle az alapítványaink keresztül, ami nem lenne dolga egyébként egy nemzeti banknak, még az alapítványoknak sem. De ugye ezt nem gondoljuk komolyan, hogy mondjuk egy Magyar Nemzeti Bank azért gyengít a forinton, hogy több festményt tudjanak vásárolni. Hát ez történik. Nem, ezt nem gondoljuk komolyan, hanem hogy ez történik. Hogy ezért teszik, mert ő nem, tulajdonképpen most ezt hát nincs, hát én nem tudok, nem tudunk rá racionális magyarázatot tartani, hogy miért ilyen alacsony a forint árfolyam, amikor a világválság után 262 forint volt a forint-euró árfolyam, most már annak vége van, elméletileg Európában mindenhol meg gazdasági fellendülés van, nálunk mégis 310 forint. Na nézzük azért, mégiscsak, hogyha a jelenlegi ellenzék kerülne a hatalomra, akkor mi minden változna? Hogyan változtatnának ezen a pillanatnyi pénzügyi folyamaton, vagy igen, a forintnak az árfolyamán? Hát normális gazdaságpolitikát kellene csinálni. Igen, ez egyik. Igen. A kormány azt mondja, hogy ez tökéletes, hát, a gazdaság gyökörög, jól teljesít. Igen, akkor ezen korrigálni kell. Most a hitelesek ügyében tudnék konkrétan mondani, hogy azoknak a megsegítését hogyan tudnánk megoldani. Hát azonnal ugye be kell szüntetni azt, hogy a lakás eladási, vagy lakás árverési moratóriumot kell hirdetni. Hát itt több tízezer embernek a lakását akarják a mai napon is elárverezni, tehát ezt azonnal erre a moratóriumot kell venni. Ezeket a lakásokat, ezeket a hiteleket át kell venni a bankoktól, az állami eszközkezelőnek, aztán ezeket a hiteleket 0%-os kamattal kell megpróbálni, hogy a hitelezők így tudják kifizetni. Ha ez sem megy nekik, akkor szociális bérlakásként kell engedni nekik, hogy tudjanak élni a lakásaikba. És hát még hasonló ilyen intézkedéseket, rengeteg dolgot kell megcsinálni ahhoz, hogy ezeket az embereket, ezeket a devizahiteleseket meg lehessen menteni. Hogy mondjam, az egy jó ötlet, amit a Jobbik is felvetett, természetesen abban az esetben, hogyha ők kormányoznának, hogy azon az árfolyamon kellene mindenkinek, vagy lehetne mindenkinek mondjuk törlesztenie, amilyen árfolyamon felvették annak idején, vagy hát mondjuk ugye többnyire akkor az én svájci forint alapú hitelek voltak. Igen. Hát nézze, őszinte leszek, ugye nem vagyok azért ennyire gazdasági szakember, nem tudom, hogy ezt meg lehet-e csinálni, én azt gondolom, hogy ez egy jó gondolat. Nem hiszem, hogy mi a Jobbikkal kormányra kerülnénk együtt, biztos nem fogunk velük együtt kormányozni, úgyhogy azt gondolom, hogy ezt majd nekik kell eldönteniük, hogy nem hogy is erről kérdeztem, csak hogy mondjuk ez a javaslatuk, ez a gondolatuk, valójában ez is egy átvehető-e, vagy lehet, ez is egy megoldás. Lehet, hogy ez is egy megoldás ennek a nagyon nyomorult helyzetünknek. Na, hogyha ez a folyamat mondjuk megtörténne, mi lenne még ezen kívül? Tehát önök mondjuk akár egy jóval bitangerősebb forintot szeretnének megteremteni? Hát ennél mindenféleképpen, tehát azért egy 310 forintos árfolyamról mindenképpen le kéne vinni 290-280 forint. Legalább oda le kéne vinni a forint-euró árfolyamot. De a legjobb az lenne, hogyha végre bevezethetnénk az eurót egyébként. Ja, azt gondolom azért mindenkit nagy megnyugvással töltene el, azt hiszem, hogyha végre Magyarországon is euró lehetne. Hát, bár akkor kiderülne egyébként az is, hogy hát a magyar fizetések valójában a békosegge alatt vannak, hiszen itt mondják, hogy 200 000 forint az átlag fizetés, ugye azért azt számoljuk ki, az azt hiszem 7-800 euró, ami az átlag fizetés. Na most azért azt lehet tudni, hogy még a nem olyan fejlett nyugat-európai vagy dél-nyugat-európai országban is 1000-1200 forint az átlag, 1200 euró az átlag kereset, és nem 6-7 meg 800 euró. Hát erre a kormányzat szerintem most simán azt mondaná egyébként, hogy folyamatosan nőnek Magyarországon is az átlag fizet, vagy az átlag bér. Jó, hát a kormányzat azt is mondja, emelkedik, hogy több millió menekült jön Magyarországra, tehát hogy így. De sok mindent mondanak. Hát elég sok mindent mondanak. Még egy utolsó kérdés, mert ez egy rendszeres retorikai válasza mondjuk akár az ellenzéki politikusoknak, hogy ha és amennyiben ők kerülnének mondjuk április 8-át követően hatalomra, akkor hogyan büntetnének meg mindenkit.
Mondjuk ezen a téren önök valamilyen szankcióval, büntetéssel számolnának, hogy a felelősöket Hát én azt mondom, nem mindenkit kell megbüntetni, azokat kell megbüntetni, akik bűnösök. Tehát nyilván itt a független Na, és kik a bíróságnak. bűnösök? Hát ezt ki kell deríteni, de nyilván a politikai, van egyszer politikai felelősség. Itt én azt gondolom, hogy az akkor nyilván le kell őket váltani a hatalomból, és hogyha kiderül, hogy gazdasági bűncselekmények is történtek, mi azt gyanítjuk, hogy nagyon sok esetben gazdasági bűncselekmények is történtek, akkor a független magyar bíróságnak és ügyészségnek el kell járnia, és nekik kell ebbe döntenie, hogy itt milyen büntetés rórájuk ki a magyar igazságszolgáltatás. Na, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt, legközelebb minden folytatjuk. Köszönöm szépen én is. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm.